Nedzetek, nincs sok idom sepítezre, szóval figyeljetek. Legtöbben alvajarokent rohantok egi penzugi sakadék fele, miközben tapsoltok a legújabb technológiai áttörésnek. Ebben a videóban a célom, hogy újraéleszem a racionalitás sikráját, amelyet újitunik, elfolytott a közösségi média és a könnyű pénz zaja. Az életben és az üzleti életben a siker nem arról szól, hogy káprázatos szenileg hanem arról, hogy kitartóan kerüld a bolondságot. Ha azt hiszed, hogy figyelmen kívül hagyhatod az értékelési alapokat csak azért, mert valaki beletette a mesterséges intelligencia szót egiszájtoközlemenibe, akkor gyakorlatilag fájdalmas leckét kers a piaktól. A valóság nem felel meg az elvárásaidnak, a te ítélőképességednek kell megfelelnie a valóságnak. Ebben az elemzésben azt szeretném, ha elhaginád azt az elképzelést, hogy a befektetés izgalmas, szabadidős elfoglaltság, a befektetés egi szigorú tudományág, amely vasakaratot és kielégíthetetlen kíváncsiságot igényel a világ valódi működése iránt. Láttam már fizikából doktorált embereket tönkremenni, mert nem tudták kontrollálni az irigiségüket vagy a türelmetlenségüket. Itt megvitatjuk, hogy miért intellektuális szemét a ma olvasottak nagirese, és hogyan epithets fel egi oljan mentális rácot, amely lehetővé teszi, hogy kiszúrd az aranyat a szárból. Ha nem vagi hagylandó önállóan gondolkodni, jobban teszed, ha a pénzedet egi indexalapba teszed, és elfelejted, hogy egyáltalán leteznek részvények, mindannak az alapja, amit egi évszázad alatt tanultam, a brutális oszinteség önmagam iránt. Ebben a videóban látni fogod, hogy nem áll szándékomban varas formulát eladni neked. Az én formulám a folyamatos tanulás és az erkölcsi középszerűség megvetése. A kapitalista rendszer könyörtelen. Jutalmatsa a valódi hasznosságot, és ilyestó hatékonysággal bünteti az önállítást. Meg fogjuk vizsgálni. On hogy a végtelen növekedés ígéretei miért csupán az erőszakos visszaesés előjátékát jelentik gyakran. Hátul akarod élni, ami jön. Azzal kell kezdened, hogy megérted, a legértékesebb vagyonod nem a részvényi portfóliód, hanem a képességed, hogy a dolgokat úgy lásd, ahogy vannak, nem pedig úgy, ahogyan szeretnéd, hogy legyenek. Ebben az elemzésben lett fontosságú, hogy megértsd a különbséget egi dolgokat gyártó és egi pénzt termelő vállalat között. Elárasztanak minket olyan cégek, amelyek felhasználókkal, kattintásokkal és média jelenléttel dicsekszenek, de hiányzik belőlük egi olyan üzleti modell, amely kockázati befektetés nélkül is fenntartható. Ha egi szervezet nem képes nettó cashpénzt termelni az összes befektetése után, az nem üzlet. Ez egi drága kísérlet. A mesterséges intelligencia a történelem legdrágább kísérletévé válhat, ha nem kezdünk el olyan eredményeket követelni, amelyek a végeredményben is megjelennek. Ne szabítson el a technikai bonyolultság. Ha az alapul szolgáló közgazdaságtan gyenge, beszéljünk a társadalmi bizonyítékról és arról, hogy miért a középszerű befektetők ópiuma. Ebben a videóban azt vizsgáljuk meg, hogyan írja felül a szordaösztön a józan észt. Ha minden barátod részvényt vesz, este idiotának érzed magad, amiért nem teszed, ez az érzés a legnagyobb veszelit jelenti rád. A racionalitás megköveteli, hogy egyedül állsz egi sarokban, miközben a világ többi része az ellenkező irányba rohan. A mentális függetlenség nem esztétikai álláspont, matematikai szükség zeruség.
ha ast tesed, amit mindenki más, ugiana zokat az eredményeket fogod elérni, mint mindenki más, amelyek általában középszerűek vagi, katasztrofálisak a piaci cuccokon. A biztonsági ráhagyás, fogalmat a maikapsiság eltemette, de ebben az elemzésben a felszínre hozzuk. Egi vállalatért 50-szeres vagi sa szoros nyereséget fizetni, függetlenül attól, hogi millió jó, azaz arrogancia egyik formája. Azt feltételezed, hogi a következő 20 évben semmi sem fog rosszul menni, és 100 évnyi életem során garantálom, hogi valami mindig történik. Olyan kedvezménnyel kell vásárolni, hogi meg ha a vezetőség hibázik is, vagi a gazdaság stagnál, a tokéd védve legyen. Ha nincs hibahatár, nincs befektetés, ez egi felelőtlen kockázat. Figyelj oda azoknak az ösztönzőire, akik pénzügyi tanácsokat adnak neked. Ez a videó rávilágít arra, hogi skeptikusnak kell lennünk a televíziós elemzőkkel és alapkezelőkkel szemben, akik díjat számítanak fel a tokéd mozgatásáért. Ok profitálnak, ha kereskedsz. Mi profitálunk, ha hátradolunk és várjuk, hogi a befektetésünk növekedjen. Soha ne kérdezd meg a hentest, hogi egiel húst, kérj tanácsot olyan emberektől, akiknek az ösztönzői összhangban vannak az igazsággal, és a hosszú távú tokemegorzéssel. Nem pedig a negyedeves tranzakciós volumennel. Az ösztönzők átláthatósága a legjobb szúró a felretájékoztatás ellen. A. Gondolkodási inverzió. A legerősebb eszköz az arzenálomban, és ebben az elemzésben a technológiára fogjuk alkalmazni, ahelyett, hogi azt kérdeznéd, hogyan keresetek pénzt a mesterséges intelligenciával? Kérdezd meg. Mi az, ami garantáltan pénzt fog okozni a mesterséges intelligencia használatával? A válasz általában túl sokat fizetsz, nem érted a technológiát, figyelmen kívül hagyod a versenytársakat, vagi kölcsön pénzt használsz. Ha sistematikusan elkerülöd a kudarhoz vezető utakat, a siker gyakran magától megoldódik, sokkal könnyebb nem butának lenni, mint megpróbálni zseniálisnak lenni. Süntezd meg az elkerülhető hibákat, és a pénzügyi életed többi része meglepően egészszerűvé válik. Gondoljunk csak a versenyelőnyök sérülékenységére a digitális korban. Ebben a videóban figyelmeztetlek, hogi ami ma leküzdhetetlen akadálynak tűnik, azt holnap átörheti egi új algoritmus vagi egi nagyobb számítási teljesítményű versenytárs. A múltban egi edesegmárka vagi egi helyi újság évtizedekig tartó akadályokkal rendelkezett. Ma az elavulás gyors. Ha egi vállalat egyetlen előnye a jelenlegi technológiája, akkor ennek az előnynek van lejárati dátuma. Olyan vállalatokat keres, amelyek a technológiát arra használják, hogi megerősítsék a meglévő előnyüket a való világban, ne olyanokat, amelyek egyetlen eszköze egi olyan technológia, amelyet bárki, akinek van elegendő tokése, lemásolhat. A fejezet lezárásaként gondoljunk az intellektuális megbízhatóságra. Ebben az elemzésben arra kérlek, hogi hagyid abba a rövidítések keresését. Semmi sem helyettesítheti a jelentések olvasásának, az emberi pszichológia megértésének és a gazdasági ciklusok történetének tanulmányozásának kemény munkáját. A világ úgy van kialakítva, hogi elválasza a bolondokat a pénzüktől, és a kielégíthetetlen kíváncsiság az egyetlen védekezésünk. Ha nem vagyunk hajlandóak életünk végéig tanulni, a piak életünk végéig áldozatként fog bánni velünk. A bölcsesség úgy halmozódik fel, mint a kamatos kamat, apránként, amíg megállíthatatlan erővé nem válik. Lépjünk tovább, ne hagyid, hogi a hírek zaja elvonja a figyelmedet.
Azigazi penst, a feget del keresed, nem azal. Hogi ketseg bezetten vesse kedve vasarols es ads abilentius eten. Elfogunk meliedni abban aresben. Ahol aferfiak elkulonulnek afiuktol. Atoke etikaja es egi buborek anatomia jatol. Avezetes etikaja es as osseomlas anatomia ja nest, eben as elemzes ben kults fontosagu, hogi megvigield azoknak a jelemet, akik azokat acegeket vezetik, ahova apenzedet fekteted. Ha egi vezeri gazgatot joban agast, ahol napi resveniar foliam, mint avallal stis ev mulvai ege sege, akor fusatok. Soc senialis vezetot latam mar evzazados intes menieket lerombolni. Mertneg jedeves bonust a kartak bešedni, amit shamviteli trykkökkel felfuitak, eben a videoban a figielmestetes egiertelmu, a besuletes gazdasagi hate konisagot jelent. Egibeksuletes emberek althal vezetet ceg vagionokat takarit meg könyvis galatokon, ugivedeken es elkerul heto katastrofakon. Hanem bisol abban as semeliben, akiala iria as eves jelentest, fygetlenul attol. Hogi milien jo a technologia. Azonnal fejezd be est a kapsolatot. Besseljunk a rol. Hogian is merjuk fella buborekot, mielot as orrunkelot kipukkadna. Ebbena videoban egis meros mintabonta kozikki, ami koroljan embereket latunk, akiknem tudna ketto meg kettotössiadni, es befektete sitanatsokat adnak nekunk kompleks teknologia val kapsolatban közel avek, a buborekok a hitetlenszeg felfüggesztésen virágoznak. As emberek abbahagiák a menít RS, kérdést, es azt kezdik kérdezgetni, kiveszi megtolem holnap drágábban, es a legbutább elmélet a javából. A racionalitás megköveteli, hogi mi kérdezzük a belső érteket, miközben mindenki más egimár véget értbuli morszáért veszekszik. Az említett beveteli körforgás nem csupán számviteli hiba, hanem a rendszer szintű gyengeség jele. Ebben az elemzésben szeretném, ha megértenéd, hogi ha egi iparág növekedése attól függ. Hogi a résztvevői pénzt kölcsönöznek egymásnak a termékei megvásárlására, akkor a rendszer egi kártyavár. A Berkshire-nél mindig is olyan vállalatokat kerestünk. Amelyek a végfelhasználótól vesnek el pénzt, mert értékelik a terméket, nem pedig egi támogatás vagi keresztbefektetési rendszer miatt. A profit forrásának átláthatósága az, ami megkülönbözteti a valódi vállalkozást a high-technek álcázott piramisjátéktól. Van egi pervers hajlam a dolgok túlbonyolítására, hogi elfedjék a lényeg hiányát. Ebben a videoban hangsúlyozom, ha nem tudsz 5 perc alatt megérteni egi üzleti modellt, akkor a modell vagi hibás, vagi valaki megpróbál átverni. A komplexitás a szarlatánok barlangia, a legjobb vállalkozásaim, mint például a Costco vagi a siis Candies. Annyira egészerűek, hogi egi iskolás gierek is el tudná magyarázni. Miért termelnek pénzt? Ha kvantumszámítástechnikai PhD-re van szükséged ahhoz, hogi megértst, hogian fog egi mesterséges intelligenciával foglalkozó, cég ostalekot fizetni a jövőben, az a cég valószínűleg soha nem fog. Az önelegült cég kockázata es az alázat ereje, az önelegült cég a romlás természetes elofutára. Ebben az elemzésben azt figyeljük meg. Hogi amikor a dolgok hosszú ideig jól mennek, az emberek elkezdik azt hinni, hogi a kockázat eltűnt. Ilyenkor születnek a legosztóbb döntések. A kockázat nem tűnik el. Csupán az árnyékban leselkedik és az eufória felszíne alatt halmozódik fel. Egi értelmes befektető annál óvatosabbá válik, minél magasabbra emelkedik a piac. Ne hagyd, hogi elsabítsanak a saját múltbeli sikereid,
Aserence giacran senialitas nak alcaza magat abikapiatsokon. Marajresen. Esne segield adolgokat. Beseljunk meg egiser a niagirigise grol, mert ez az a motor, ami az arakat orulet bekergeti. Ebben a videóban világossá válik, hogy egi versenitars középszerű módszerekkel való pénzkeresetének megfigyelése a racionális embervegszó próbája, ha képes vagi nézni, ahogy mások meggazdagodnak a buborekokból. Ez nem érzed szükséget annak, hogy utánozd oket, akkor a sata felet megnyerted. A türelem nem csak várakozást jelent, az ítélő képességed megorzeszet. Semiközben mindenki más elveszíti azt. A tartós vagyon a katasztrofális hibák szisztematikus elkerülésével épül fel, nem pedig azzal, hogy minden apró piaci emelkedést megragadj. A kompetenciakör fontossága abszolút. Ebben az elemzésben emlékeztetlek arra, hogy nem kell minden új technológiáról véleményit alkotnod. A világ tele van olyan dolgokkal, amelyek az en túl nehéz kategóriámba tartoznak. Nem szégyellem azt mondani, hogy nem tudom. Amit szégyellnek, az, hogy elvezítem a részvényeseim pénzét azzal, hogy úgy teszek, mintha értenek valamit, amit én nem. Ismert a korlátaidat. Az, aki ismeri a korlátait, sokkal veseljebb a versenitársaira nézve, mint az, aki azt hiszi, hogy mindent tud. Az intellektuális alázat hatalmas versenyeloni. A befektetési banki sektorban alkalmazott pervers ösztönzők célja, hogy átverjenek. Ez a videó azt tárgyalja, hogyan épülnek fel a techvállalatok tőzsdei bevezetései úgy, hogy az alapítók a bankok profitáljanak, míg a kockázatot a lakossági befektető viselje. Soha ne vásárolj olyasmit, amit aktívan eladnak neked agresszív marketinggel, a legjobb befektetéseknek nincs szükségük promócióra. Annyira nyilvánvalóan jók, hogy a tökéletes módon áramlik belőlük. Tanulj meg különbséget tenni az értékes eszközök és a díjak generálására tervezett pénzügyi termékek között. A megtakarítás fegyelme minden intellektuális szabadság alapja. Ebben az elemzésben azt mondom, hogy ha nincs meg benned az önfegyelem, hogy kevesebbet költsz, mint amennyit keresel, soha nem leszel szabad. A kézben lévő készpénz adja meg az erőt ahhoz, hogy nemet mondj egi rossz üzletre, és igent egi életre szóló lehetőségre. A legtöbb ember az adósságai rabja, és ezért a munkája és mások véleményének rabja is. Az intelligens takarékosság a személyes életedben mentális tisztaságot eredményez a szakmai életedben. Ne vásárolj olyan dolgokat, amikre nincs szükséged, hogy lenyugodj azokat, akiket nem kedvelsz. A rész lezárásaként gondolkozz el a befektetés logikáján. Ha amit csinálsz, az józanés szempontjából nem tűnik logikusnak, akkor pénzügyi szempontból semleges értelmes. Ebben a videóban arra buzdítalak, hogy fedezd fel újra a szkepticizmus képességet. A haladás valós, de a buborékok is azok. Ha racionális tudsz maradni, miközben a világ többi része a fantázia hódol neki, akkor nem csak túlélsz, hanem virágzol is. Amikor a valóság újra beköszönt, a kamatos kamat a legjobb barátod, de csak akkor, hanem kisiktatod elkerülhető ostobasággal. A Lollapalooza effektus és a vagyonkezelés az egyik legfontosabb gondolat, amit megpróbáltam közvetíteni a Lollapalooza effektus. Ebben az elemzésben meg kell értened, hogy amikor három vagy négy pszichológiai torzítás ugyanabba az irányba hat, az eredmény nem lineáris, hanem robbanásszerű. A jelenlegi buborékban irigiség
Tarsadalmi bisonitas es megerosites torsitas van, amelieket olian algoritmusok taplalnak, ameliek chak ast mutatjak, amet latni akarunk. Ebben a videóban a tanulság az, hogi amikor ezek az erok összetalálkoznak, az emberi racionalitás összeomlik. Hanem vagi tudatában annak, hogi egi lollapalooza hatása alatt alls, akkor következő nagi korrekció áldozatai leszel. Az egyetlen védekezés az, ha egi lepest hátraleps, és kívülről elemzed a rendszert, annak a távolságtartó semleletevel, akinek senkinek sincs mit bizonyítania. Beszéljünk az erőfeszítéseid fókuszálásáról. Ebben a videóban egi olyan igazság bontakozik ki, amelyet az üzleti iskolák gyakran figyelmen kívül hagynak. A túlzott diversifikáció azoknak való, akik nem tudják, mit csinálnak. Ha találsz egi nagiszerű vállalkozást áthatolhatatlan várárokkal és becsületes vezetéssel, ne vásárolj keveset, vásárolj annyit, amennyit csak tudsz. Az igazi siker abból fakad. Ha nagyot fogadsz, az élet által kínált néhány ingyenes akkumulátoros lehetőségre. A legtöbb befektető 50 középszerű vállalatra higítja az intelligenciáját, majd azon tunodik, hogy miért középszerűek az eredményeik. A fegyelem arról szól, hogy éveket várunk a megfelelő lehetőség megtalálására, majd legyen bátorságunk határozottan cselekedni. A siker kezelése gyakran nehezebb, mint a kudarc kezelése. Ebben az elemzésben azt figyelem meg, hogy sokan, miután egi kis pénzt keresnek, arroganszá válnak, és azt hiszik, hogy megfejtették az univerzum kódját. Ez az arrogancia a vég kezdete. A Berkshire-nél azért vagyunk sikeresek, mert soha nem hagytuk abba, hogy a valóság tanulmányozóinak tartsuk magunkat. Abban a pillanatban, amikor azt hiszed, hogy szeni vagi, abba hagyod a kockázatok semlélesét. Orizd meg annak az embernek az alázatát, aki tudja, hogy a piac bármikor megalázhat. A szerencsés elies, de a racionalitas egi olian iranitu. Ameli mindig ugyanabba az iraniba mutat, beszélies tendencia van a stilus odrodas fele. Ebben a videóban narra figyelmeztetlek, hogy ne változtas a stratégiádon csak azért, mert valami más rövid távon jobban működik. Ha érte kalapú befektető vagi, ne váltek spekulánsát csak azért, mert bika piac van. A legtöbb ember azért veszít pénzt, mert egyik stratégiáról a másikra ugrál a legújabb trendet kergetve, és mindig pont akkor érkeznek meg, amikor vége a bulinak. Maradj a saját utadon. Jobb unalmasnak és elavultnak tunni, miközben megoráizd a tökédet, mint egy trendinek tunni, miközben egi olyan divathobortot követsz, amit nem értesz. A linearis vetítesi tévedes egi újabb halálos csapda. Ebben az elemzésben azt látjuk, hogy az elemzők azt feltételezik, hogy ha egi vállalat 20%-kal not tavali, akkor ez mindig igi is marad. A világ ciklikus és tele van zavarokkal. Ebben a videóban hangsúlyozom, hogy a növekedésnek fizikai és gazdasági korlátai vannak. Egi vállalat nem növekedhet örökké gyorsabban, mint a teljes bolygó GDP-je. Ha az értékelésed a véges erőforrások világában bekövetkező folyamatos növekedéstől függenek, akkor egi fantáziát vásárolsz be. Tanuld meg a vállalkozásokat konzervatív forgatókönyvek alapján értékelni, ne pedig a szilíciumvölgyi marketingosztályainak álmai alapján. A megbízhatóság a mai piac legritkább értéke. Ebben az elemzésben arra buzdítom önt, hogy olyan partnereket és vezetőket keresen, akikben feltétel nélkül megbízhat. Ha valakit folyamatosan figyelnie kell,
as nem jo partner, a Berkshire nel a költsönös bisalom rentserevel mu ködung, ameli rengeteg suurloodaast es költseget takarit meg. A legtöbb vállalkozást megbenítja a bürokrácia és a bizalmatlanság. Ha olyan szervezetet talál, ameli integritással és egészszerűséggel működik, akkor egyikünkre bukan. Az integritás nem csupán erkölcsi eréni, versenyeloni, ameli lehetővé teszi a gyors és megalapozott döntéshozatalot. Beszéljünk a rendszer entropiájáról. Ebben a videóban világossá válik, hogy bármi, amit nem tartanak karban, romlik. A versenyelőnyök erodálódnak, a vállalati kultúra korruptá válik, és önteltség uralkodik. Befektetőként az a feladatotok, hogy folyamatosan figyeljetek, vagyonvállalatotok védekező várárka selesedik vagisukule. Nem elég venni és elfelejteni, venni kell és figyelni kell az alapokat. Ha a védekező várárok sükülnek az új technológiák vagi a rossz menedzsment miatt, akkor rendelkeznetek kell azzal a higgadsággal, hogy elismerjetek a helyzet megváltozott, és ennek megfelelően cselekedjetek. Az alternatív költségek fontosága kulcsfontosságú minden racionális döntéshozatalban. Ebben az elemzésben emlékeztetlek arra, hogy minden egész dollár, amit egy ostoba befektetsz, egy olyan dollár, amit nem tudsz majd egy nagyszerű befektetni, amikor az eljön. Ne érezd magad kötelesnek befektetni csak azért, mert van kéznél készpénzed. A készpénz egy választás a jöveddel kapcsolatban. Ebben a videóban azt javaslom, hogy kényelmességy el azzal, hogy hosszabb ideig semmit sem csinálsz. Az intelligenszetlenség az egyik legnehezebben elsajátítható készség, de ez az, ami megkülönbözteti a nagyszerű befektetőket az egészszerű amatőröktől, akiknek szükségük van az állandó cselekvés dopaminlöketére. A tekinteljelvű elfogultság vagyonokba fog kerülni, ha nem tudod kontrollálni. Ebben az elemzésben azt mondom, hogy ne higgyél semmit csak azért, mert egy drága öltönyös vági egy rangos egyetemen végzett férfi ezt mondja. A pénzügyi történelem számos legnagyobb ostobaságát koruk legfényesebb elméi igazolták. Ebben a videóban arra buzdítalak, hogy saját magad ellenőrizd a tényeket. Ha egy befektetés logikája nem állja ki az alapvető józan észvizsgálatát, akkor nem számít ki ajánlja. A független ítélőképesség az egyetlen pajszod a kollektív ostobaságok ellen, amelyek időnként sújtják a kapitalista rendszert. A rész lezárásaként gondolj a végrehajtás egészszerűségére. Ebben a videóban hangsúlyozom, hogy a nagyszerű eredményekhez nem szükségesek komplex rendszerek. Megkövetelik a nagyobb hibák elkerülését. Ha sikerül elkerülnöd az adósságot, az irigiséget és az önállítást, akkor a sikerhez vezető út 90%-át már megtettük. A többi szak hátradolni és várni, hogy a kamatos kamat tegye a hatását, ne keresd a bonyolultságot ott, ahol a világosság hatékonyabb. A bölcsesség végszó soron az a képesség, hogy mások előtt meglásd a nyilvánvalót, és rendelkez a jelemmel ahhoz, hogy cselekedjél. Örökség, öregkor és végszó igazságoság gyakran úgy néznek rám, mint a egy még lélegző múzeumi darab lennék, és az emberek azon tudnodnek, hogy miért olvasok még mindig éves jelentéseket az én koromban a helyet, hogy a tengerparton pihennék. A válasz nyilvánvaló bárki számára, akinek van seme a látásra. A tanulás nem az élet egészakasa, hanem maga az élet. Ha abba hagyod a mentális modellrátszod használatát, az agyad az elfogultságok és az elavult emlékek moccarává válik. Az intellektuális nyugdíjba vonulás a fizikai halál előfutára.
az örökségem nem a felhalmozott vagyon, hanem inkább az, hogy bebizonyítottam, hogy az ember sikeres lehet, ha racionális oszinte esnyolk egimást követő évtizeden át a kompetencia kören belül marad. Beszéljünk szélsőséges objektivitásról. Egi oljan fegyelemről, amelyet addig kell gyakorolnod, amíg fájni nem kezd. Ebben a videóban arabuzdítalak, hogy legyél a saját legfeltettebb elképzeléseid végrehajtói. Ha felfedezed, hogy az egyik bizonyosságod hamis, ünnepeld úgy, mintha kincset találtál volna, mert éppen most szüntettél meg egy hibát, amely sokba kerülhetett volna neked. A legtöbb ember puszta büszkeségből hal meg, miközben védi a hibáit. Én inkább a saját hibáimat pusztítom el. Amint azokat, amelyek elpusztítanak engem. Az a képesség, hogy a bizonyítékok látán megváltoztatod a véleményedet a felszobrendű elméjele. Ne legyél a saját véleményed orkutjágya, legyél az igazságot kereső tudós. Mellé megelégedést nyújt az olyan rendszerek kiépítése, amelyek önállóan és etikusan működnek. Ebben az elemzésben látni fogja, hogy a cél nem pusztán a vagyon felhalmozása kell, hogy legyen, hanem egy olyan struktúra létrehozása, legyen az vállalkozás, szalad vagi karrier. Amely ellenáll az emberi ostobaságnak. A Berkshire-nél olyan környezetet teremtettünk, ahol a bizalom, a kenőanyag, a racionalitás pedig a motor. Ha ugyanezen elvek alapján tudsz életet építeni, akkor megnyerted a játékot, ne a tömegek elismerését keresd. Keresd azon kevesek elismerését, akiket tisztelsz, és bölcsebbek nálad. Szeretném, ha meg egyszer elgondolkodnál, a gondolkodásmód megfordításán, mielőtt befejezzük. Ha egészséges pénzügyi életre vágsz, ne hajszold kétségbe szetten a vagyont. Keresd azokat az okokat, amelyek miatt az emberek csődbe mennek, adósság, megbízhatatlanság, rövid távú gondolkodás, irigiség, és ezeket a dolgokat vallásos buzgalommal kerüld. Ebben a videóban az üzenetem a kiküszöbölésről szól. Tisztítsd meg az elted az ostoba viselkedéstől. Ez ami marad, az definíció szerint egészen tisztességes lesz. Ennek a megközelítésnek az egészszerűsége teszi olyan erotelgessé annak ellenére, hogy a legtöbb szakértő figyelmen kívül hagyja. Mert nem kérhetnék pénzt az ilyen egyértelmű tanácsokért, a végszó bölcsesség, egy racionális életbefejezése visszatekintve rájöttem, hogy a legnagyobb versenyelőnyöm nem az ikem, hanem a higgadt temperamentumom volt. Ebben az elemzésben azt tanítom nektek, hogy lehettek matekszenyek, de ha pánikba estek. Amikor a piac 20% eszik, teherre váltok magatoknak. Az érzelmi kontroll minden jólét alapja. Ne hagyjatok, hogy a közvélemény ingadozása diktálja a pulzusotokat. Ha érzelmi stabilitásotok külső tényezőktől függ, akkor a szerencse rabzsai vagytok. Epítszetek belső erodötöket az észre, és látni fogjátok, hogy a gazdasági viharok cupán lehetőségek a bölcsek számára. A gazdaság végső soron az emberi viselkedés nyomás alatti tükröződése. Ebben a videóban mindig visszatérek az alapokhoz. Ez a rendszer ösztönzi az értékteremtést, vagy csak a vagyon újraelosztását jelenti a naivaktól az okosak felé. Kerüld az utóbbit, azok a rendszerek maradnak fenn, amelyek valódi, becsületes hasznot kínálnak. Ne számítson el a varázslatnak, tuno pénzügyi tervezés, a pénzügyekben a varázslat általában szalással végződik. Keres olyan vállalkozásokat, amelyeket egy idióta is képes vezetni, mert előbb-utóbb egy idióta fogja vezetni.
ha model jo akoras alkalmi emberi butasag nemles kepes el pustitani, as irigiseg a legertelmetleneb bun as emberiseg törteneteben, eseben as elemzesben arrabusditalak, hogi irtst kia jelemedbol. As un magad masochos valo hason lidgatasa asellemi katastrofa receptie. Havalaki ketes modscherekel gjorsabban kerespenst mintte, enged megneki, a sikere nem erveniteleniti, a rationalis folia matodat, a fegielem abban reilik, hogi a sajat kertedet muveld, es hagid, hogi a kamatos kamatel vegedze a nehes munkat, ha kepes vagi uralni as össehason lito impulsu saidat, margazda gab vagi, mint barmeliik miliardos, akit as foglalkostat, hogi mit birtokol a somsedos castelliban elo rivalissa. Azoknak, akikas elet filosofiam össe foglala saat keresik, alenieg a következo, legi meg bizhato, kivansi rationalis es turelmes, ninsenek trykök, ebben a videoban meg mutattam, hogi a vilag azokat jutal madza, akik jóval azelot felke sülnek a lehetosegekre. Hogi azok felmerülnének, a serence akor sületik, amikor a felke süles találkozik a lehetőséggel, de neked kizárólag a felke sülesre kell koncentrálnod. Költs kevesebbet, mint amennyit keresel, olvas többet, mint amennyit beszélsz. Ez tarts jól körül határolt kompetencia körödet. A többi csak határzaj, ami a gyengek figyelmet elteréli. Az idom ezen a színpadon a végehez közeledik, de az általunk megvitatott alapelvek megváltoztathatatlanok. A gravitáció holnap sem sunik megműködni, ez az ösztönzők továbbra is az eréni vagi a meliség fele fogják terelni az embereket, ebben az elemzésben megpróbáltam egiterképet adni nektek, hogi ne váljatok saját biológiátok áldozataiva. Ne kövessetek a tömeget. Ne hazudjatok magatoknak, ez soha ne hagidjátok abba a tanulást. Ha sikerül naponta 1%-kal kevésbé ostobáknak lennetek, ennek a bölcsességnek, a felhalmozódása óriásokátes benneteket a mentális törpék világában. A racionalitás egimaraton a selvonal pedig a tisztasággal való élet bekézse. Ime tehat az ennezo pontom, letistult es kendozetlenül. Ne vard el a világdól, hogi bármitis ingyen a John. Vardel, hogi minden hibadért megfizessen veled, végezetül. Megatam neked az eszközöket egi mentális rác felépítéséhez, ameli paiskent es kartkent is szolgál majd. Most rajtad múlik, hogi rendelkezele a jelemeddel, hogi hasznalt est, es ne hagid, hogi alustaság elvezjen benne. Menj es kerest az igazságot olyan oszinteséggel, ameli megiesti a középsérut. Ha est megtesed, ígérem, hogi az életed olyan szilárdságú lesz, amelire mások csak a hitattal nézhetnek. Öröm volt. Most megvan néhány ötletem, amit le kell bomlastanom. Millat veget ér a nap